Ferencváros egyik legkedveltebb részén, az Ernő utcában vagyunk, ahol egy gyönyörű új építésű ingatlant nézünk meg. A modern nagyvárosi élet egyik elengedhetetlen eszköze a gépjármű, aminek tárolására ebben a biztonságos és könnyen megközelíthető garázsban van lehetőség. Tömegközlekedés szempontjából is kiváló választás. A Nagyvárad tér, így az M3-as metró és a 23-24-es jelzésű villamosok csatlakozási pontjai pár percen belül érhetőek el, a Ludovika parkja és sportlétesítményeihez hasonlóan. A társasház természetesen liftes, és egy közös kerttel is rendelkezik, ami szabadon használható. Ez a hátsó udvar tökéletesen csendes és hangulatos, a gyerekeknek itt került kialakításra a homokozó, a felnőtteknek pedig esővédett beálló. Emellett a társasház anyagi helyzete és lakóközössége egyaránt rendezett. A lakás bejárata a zárt folyosóról a 4. emeleten nyílik. Az ingatlan alapterülete 61 négyzetméter, a lakásba lépve egy tágas előszoba fogad minket, majd a konyha, és innen látjuk a 2 külön nyíló szobát, illetve egy olyan lichthofot, ami végre rá is szolgál a nevére, hiszen valóban rengeteg fényt enged a lakásba. Ha esetleg valakinek nem lenne elég a majdnem padlótól plafonig érő ablakokból bejövő fénymennyisége. Az ingatlan műszaki állapota hibátlan. Zajszűrő és hőtartó üveggel szerelt műanyag nyílászárói biztosítják a lakók nyugalmát és a kedvező rezsidíjakat, míg a fűtésről házközponti kazán gondoskodik. A nyári hónapokban pedig már kiépített klíma garantálja a mindig kellemes hőérzetet. A hálószoba teljesen szeparált, és ugyanúgy, ahogy a nappali, nyugati fekvésű, ami azt jelenti, hogy majd a délutáni órákban fog ide besütni a nap. A konyha jelenleg is tágas és minden modern igényt kielégít, viszont nagyon könnyen bővíthető az elérhető munkafelület mennyisége. A fürdőszoba ülőkáddal és zuhanyzóval egyaránt felszerelt, illetve itt található a mosógép is. A mellékhelyiség pedig teljesen külön választott. Saját használatra tökéletes választás, hiszen ki ne szeretne a belváros közelségében új építésű ingatlanban élni, befektetői szemmel pedig egy gyorsan és jó hozammal kiadható ingatlanról beszélünk. További információért, méretezett alaprajzért és megtekintési időpontért keressen bizalommal, akár hétvégén is.